Üdvözlök mindenkit, ez itt a Három Sör YouTube csatorna, én pedig Andok Ferenc vagyok. Mit adtak nekünk a csehek? Többek között a kisvakondot, remek villamosokat, Jirzsi Mencelt, és nem utolsó sorban egy végtelenül szerteágazó, történelmi cseh sörkultúrát. Egy kis külföldi kitekintés következik, 3 nagyipari cseh sört fogok tesztelni ebben a videóban. 2 közülük a Zatec sörgyárból jön, egy világos és egy sötét, a harmadik pedig egy Konrád, egy 12 balling fokos világos sör. Az úszómesterrel szeretnék kezdeni, ez ugyanis a fantázia neve ennek a fehér címkés zateci sörnek. Azon kívül, illetve azzal együtt, hogy nagyon-nagyon szeretem a cseh sörvilágot, a cseh kiejtéshez semmi közöm, úgyhogy abban nem kell nagy következetességet keresni. Ejtem, ahogy tudom, ezt a sört például úgy hívják, hogy plavčik, állítólag azt jelenti, hogy úszómester, ha magyarra fordítjuk. Ez a Zateci sörgyárnak a nyárias lágersöre, 3,8-as alkohollal, tehát kifejezetten a könnyű, alacsony alkoholú nyári ivósörök kedvelőit szólítja meg. A színe viszont nem olyan sápadt, ahogy azt Magyarországon megszoktuk egy nyárias ivósörtől, nagyon minimál, kicsit 80-as évekre emlékeztető címkedizájn. Ez a Zateci sörgyár többek között arról híres, hogy ők is tehát egyrészt nagyüzemi, másrészt nagyon jó minőségű alapanyagokat használ, harmadrészt pedig Magyarországon is egyre inkább elérhetőek a termékeik, mert nagyon sok importőr foglalkozik már a behozatalukkal, és szép közönsége van Magyarországon ennek a sörtípusnak, ennek a sör kultúrának, és azon belül pedig az zateci söröknek. Szóval ez a plavčik nevű világos lágersör tehát alsó erjesztésű és 3,8-as alkohollal rendelkezik. Ahhoz képest, hogy laza sörnek hirdeti magát, egész intenzív illata van. Kicsit virágos, kellemes illata van. Ez a Zatec egyébként Észak-Nyugat-Csehországban található, tehát a Németország bajor része, és annak a sörkultúrája sem áll tőle távol. Minden esetre én itt nem érzek ebben a sörben németes áthallást, ez nagyon tisztán, nagyon játékosan, komlósan egy cseh ivóláger. Eléggé erősen szénsavas, nem bántó, tehát nem sprite-osan szénsavas, de azért eléggé intenzív buborékozás figyelhető meg benne. És most kifejezetten kellemes, mert könnyű, érezni, hogy minőségi, és van egy kereksége, amit az ad, hogy a végén azért nem csak a malátát érzem, hanem bizony ott van a komlónak a keserűsége is. Nagyon derék. Mindhárom sört most kóstolom először, teljesen ismeretlenek számomra, és mindhárom sörnek az adatait feltüntetem a videónak az alább látható részleteiben. Kellemes, inkább virágos, nem az a belemenős, nem az a mostanában divatos utólag hideg komlózott láger, hanem egy alapláger. Egy alapláger, ami tényleg medenceparton szerintem jól tud működni. És megvan benne az az édes, keserű játék, amit a cseh sörökben olyan sokan keresünk. A korty eleje inkább édes, ott inkább a maláta érződik, ott inkább a maláta dominál, a korty végén pedig inkább a komló érvényesül, és összességében ez egy kellemes ivósör. Olyan nagy karaktere, olyan nagy teste nincs, nem tartozik mondjuk a top 5 kedvenc cseh söröm közé, ezen rövid ismerkedés tapasztalatai alapján, de szubjektíven azt tudom mondani, hogy
Érdemes kipróbálni szerintem ezt a 3,8-as piros-fehér-zöld csomagolású plavcsikot. Félre is teszem ezt a könnyed kezdést, és következik a Konrádnak a 12-es vörös címkés söre, ami már alkoholában is erősebb, 5,2. Ez azért már úgy közepe, vagy talán a teteje az ivóláger kategóriának. Ugyanúgy Cheshire, ugyanúgy nagyipari, és arra vagyok kíváncsi, hogy egy kicsivel erősebb. Az előzőnek nem tudtam a Balling fokát, sem a csomagolásról, sem az internetről, de olyan 10-11-esre tippelném. Ez 12-es, ezen rajta van őszintén. És ez a Konrád is egyre inkább elérhető itthon. Hipermarketekben is elő szokott fordulni, de én ezt most egy webshopból rendeltem. Már is egy sokkal intenzívebb habot ad nekem, sokkal markánsabb habot képez. Ez a Konrád egyébként Liberecben készül, ugyancsak Csehországban, és hát ez a hab tartani fogja magát egy darabig, de nincs ezzel gond, ez is része a dolognak. Említettem, hogy ez egy másik sörgyár, és azt is említettem, hogy egyre inkább terjedőben vannak. Tehát most már nem ott tartunk, hogy mondjuk Kozelen, Staropramen és Pilsner Urquellen kívül vadászni kell a söröket, most már ezek azért elég közel jönnek a fogyasztóhoz. És itt arra leszek kíváncsi, hogy ez a magasabb alkohol, illetve picit nagyobb beltartalom, ez mit ad majd ízben, élményben. Ugyanúgy intenzív szénsavasság, mint a plavcsiknál, sőt, talán még intenzívebb. És ez vagy átmegy, vagy nem, de ügyes vagyok, szépen mostam el a korsót, ugyanis nem tapadnak fel a korsó belső falára a buborékok, akkor tapadnak fel, hogyha szennyeződés van belül, tehát nem jól mostuk el, vagy nem mostuk el az előző sör után. A habjában már egy nagy különbség, hogy ennek nagy lyukú habja van, nem töppedő, hanem nagy lyukú, és szépen apad, szép egyenletesen apad. Igazából olyan csapolt sörösen, keményen apad, nagyon hangulatos, világos lágersör, kicsit több beltartalmat sejtett már az illata is, már az illatában is jön egy kis keserűség, nem csak ez a füves, virágos illat, az is ott van, de mellette ad egy kis keserűt is. Ha a színét össze szeretnénk hasonlítani, én nagy különbséget nem látok, mindkettő világos barna, esetleg középbarna, de nem aranyba hajló, vagy nehéz barna, egyszerűen szép, világos sör, kristálytisztára van szűrve. Nézzük milyen. Sokkal keserűbb már az elején, ebben is szépen ott van a malátának a teste, ebben is szépen érződik a beltartalom, semmi nyoma savanyúságnak, vagy idegen íznek. Nagyon derék. Lehet, hogy csinálok majd egy ilyen troll YouTube csatornát, hogy minden nap ugyanaz a sör. Mint ahogy vannak ezek a Facebook oldalak, hogy minden nap ugyanaz a kép egy kecskéről, vagy minden nap ugyanaz a kép egy boilerről, de lehet, hogy megcsinálom azt, hogy ha ilyen jó sörrel találkozom, hogy minden nap abból megiszok egyet, és minden nap le is forgatom, és minden nap közé is teszem. Mert ez bizony arra érdemes. Hibátlan. Sem az illatában, sem a megjelenésében, sem az ízében, sem az utóízében. Bár szeretnék kötekedni, de nem tudok. Keserű, frissítő, kellemes. És ezért is van az, szubjektív kitérő, ezért is van az, hogy Csehország és egy picit Szlovákia sör szempontunkból nekünk magyaroknak a bezzeg országok. Mert bezzeg ők tudnak nagyipari keretek között ilyen becsületes söröket készíteni, bezzeg a cseh sörök, bezzeg így, bezzeg úgy. Én nem szeretném ezt a kánont erősíteni,
de ez a sör, ez picit ezt támasztja alá. Nagyon, nagyon betyáros a habja, nagyon-nagyon tartja magát. És a szénsavnak az intenzitása sem csökken, szépen alakul, szépen erősíti az ízeket. Nálam nagyon jól vizsgázott ez a Konrád 12-es, úgyhogy ez kifejezetten örömteli volt. Viszont most félreteszem, hogy fel tudjam tenni a helyére a harmadik tesztalanyt, ami egy barna sör, ugyancsak Csehországból, a már előbb ismertetett északnyugati Zateci sörfőzdéből, ugyanúgy lágersör, tehát alsó erjesztésű, viszont barna. Nem minden alsó erjesztésű sör szükségszerűen világos. Színezett malátával, pörkölt malátával, vagy bármi olyan módon módosított malátával lehet elérni ezt a szép színt, amit már évszázadok óta alkalmaznak a sörfőzők. Hát ez nagyon belesimult ebbe a kicsivel nagyobb, mint fél literes pohárba. Nem habzott annyira, mint a világos Konrád. Szóval ez az 5,7-es alkoholfokkal rendelkező Zatec Dark Lager. És testesebb is lesz. Ennek a szárazanyag tartalmát sem tüntette fel sem a gyártó, sem a magyar forgalmazó a címkén, de ha tippelnem kéne, akkor 12 vagy 13 ballingfokra satszolnám. Nincs nagy jelentősége egyébként. Zatec Barna Lager 5,7-es alkohol. Színe már érdekes, ugyanis inkább borostyános, igen, nem teljesen barna, sötétbarna, testesbarna, borostyános széllel, és picit apadó, világos barna, világos kávébarna habbal. Jönnek a pörkölt ízek, mármint nem a sertéspörkölt, hanem a pörkölt malátából adódó, arra utaló ízek. Sajnos nem sokszor jártam Csehországban, csak 3-szor, ez kb. 20-szal kevesebb, mint ahányszor szerettem volna menni, de az egyik megfigyelésem, hogy csehországi sörözőkben nagyon sokszor nincs csapolva, kisebb sörözőkben nagyon sokszor nincs csapolva barna sör, és ez nekem nagy hiányérzetem volt. Jellemzően világos sörök vannak csapon, de abból több, 4, 5, 6 vagy több, barna sörök pedig inkább palackban. Ez nem tudom miért van, lehet, hogy azóta változott is, illetve most ezek nagyipari sörök, amiket ebben a videóban mutatok, tesztelek, de nagyon erős Csehországban a kisüzemeknek, a mikrosörfőzdéknek az előretörése is az elmúlt 5-7 évben, akárcsak Magyarországon. És az két olyan dolgot eredményez, ami általam is jól látható. Az egyik, hogy nem csak az alsó erjesztésű, tehát nem a klasszikus láger iskola az, ami felelhető Csehországban, hanem nagyon jönnek az élek, nagyon jönnek az új hullámos sörök, a cseh főzdékből, a kisebbekből. A másik pedig a barna lágerek térnyerése. Nagyon sok cseh mikrosörfőzde, kisüzemi sörfőzde csinálja azt, hogy persze megcsinálja a maga belépő signature lágersörét, de mellé csinál egy nagyon karakán barna színű lágersört is, és azt azért jellemzően picit magasabb alkohollal, picit több pörkölt malátával. Ezek nagyon izgalmas eredményekkel tudnak járni. De amíg ilyen nagyüzemi söre van egy országnak, akár világos, akár sötét színű láger, addig azért a kicsiknek fel kell kötni a nadrágot. Nagyon intenzíven buborékos ez a zateci barna. Próbálja felerősíteni ez a buborék ezt a pörkölt malátás ízt, de nekem inkább a komló jön ebből a sörből.
az viszont nagyon, nagyon, nagyon emberes. Azt nem állítanám, hogy csalódás ez a sör, de egy picit más karakter, mint a korábban kóstoltak, és nem élményben, ízélményben nem tudja felülmúlni a 12-es Konrádot, amit másodszor kóstoltam. Ezzel a barna sörrel is most először találkozom, akárcsak a másik kettővel, és ez most egy picit számomra egy picit gyenge karakteréhez képest, jelleményhez képest, ez egy picit testetlen. Lehet, hogyha majd melegszik, lehet, hogyha közelebb kerül a üzemi hőfokához, akkor jobb lesz, így sincs rommá hűtve, de egy picit zárkózik, picit hiányzik nekem belőle az a belemenősség, ami ezekben az 5-6% közötti magas beltartalmú markáns csehbarnákban benne szokott lenni. Egy jó sör, egy olyan sör, amit én lassan kortyolva javaslok fogyasztani. Hát, ha valakinek jobban ízlik, mint nekem. Nem rossz, örülök, hogy kipróbáltam, de nem kerül fel a kedvenc cseh söreim listájára. Ebből a hármasból, ebből a véletlenszerűen összeválogatott cseh trióból nekem a Konrád 12-es ízlett a legjobban, ami nekem fogyasztóként jó hír, mert ez a leginkább megtalálható a magyarországi boltokban, ez az, ami hiperekben is elő szokott fordulni. Szóval ez volt az első cseh sörös videó, lesz még egy pár, mutatok majd kisüzemi söröket is, és nagyüzemit is, mert bizony van jó nagy merítési lehetőség. Nagyon köszönöm a figyelmet, találkozunk legközelebb.